Sziasztok srácok, én Barna vagyok, és hát most előd nincsen itt velem, de jön mindjárt és csak elment enni. Hát találtunk itt egy bunkert, és még van 2, amit meg fogunk majd mutatni. Ja, itt máma csak takarítottunk, és mondtam, hogy kéne majd aztán videózunk is most. Csak hát ja, ilyen helyen van, egy kicsit olyan látható helyen, ott van az út, ott vannak 2 bicikli, és itt vannak itt a cuccok, itt, és itt van itt a bunker, az egész helység. Van még 2 darab ezen kívül, egyik itt van mellettünk, ott arrébb, baszki, valami megszúrt, de nem baj. Sokat kínlódtunk, meg kesztyűvel kell dolgozni, mert tudjátok, ezek a, hogy is hívják eztet? Ilyen fa van, ez a lapja. Most nem jut eszembe, fűzfa, vagy nem fűzfa, mindig nem tudom most a nevet, nem jut eszembe. Evel kell dolgozni, mert evel van körbevéve itt az egész hely. És jó. Régebb óta már megvan, csak elfelejtettünk róla videót készíteni, na de most jön, most már nyugodjatok meg. Szóval, ja, itt fogunk itt mostanában videózni a bunkereknél. Az első bunker, hát az egy, az jó, hogy nagy hely van itt. Bicikliknek is van itt hely. De úgyhogy ehhez minden itt kész lesz, mert most itt elkezdtük ott építeni, ott föl, ott. Csak legyen már fókusz, jó, ott. És egy nappal utána pedig le is omlott, van egy nagy sajnos, tehát meg leszáradt. Ami ki akarunk venni. Szóval, ja. Van vízünk, ott abban a táskában van kaja, az az én táskám, és ott van haveromnak a táskája az. Van a pokróc táska, azt is kaptuk, azt is. És itt ülök ezen a traktorgumin. Erre majd fogunk hozni egy deszkát, és ki fogjuk bővíteni egy picit, majd kibővíteni. És itt nincs is semmi. És hát jó, na mindegy, majd mikor visszajött az előd, akkor majd videózunk. Csak most nem tudom, mit dolgozzak itt egyedül, szóval. Ja. Majd aztán fogunk mindjárt enni. Éhesek vagyunk, egy kicsit. Ő most ment el ebédelni, de én majd 4 órakor fogok csak. Ja, hát amúgy én közben gyertem biciklizni, mert nem tudtam mit csinálni ott a bunkernél, tiszta egyedül. Hát most mit csinálok én ott egyedül? Most remélem nincsen valami sok szélzaj, mert amúgy szokott itt lenni, baszki, szélzaj. És ja, ezt amúgy nem szeretnénk, hogy legyen amúgy szélzaj, mert amúgy, hogyha van, akkor az nem lenne valami jó, mert akkor ti nem tudnátok semmit csalani ebből a kis videónyilból. Ja. Amúgy amikor lesz majd selfie bot, akkor majd jobb lesz, de még nincs, addig csak így fogunk videózni. Baszki! Most így rászkoltam. Itt vagyok. Ott van a bunki. Ja. Közben megmutatom a másodikat. Baszki, most idestem elszint. Második bunkit. Na, most megyünk valahova. Itt van előd is amúgy. Itt így látszódik a bunki, jó nagy hely van. Ja, most megyünk valahol, szétnézünk valami deszkáig. Úgyhogy gyere. Itt lehet mindjárt elrakom a telefon, mert jaj. Hogy? Így is tudok menni. Hol van? Ott van valami. Van egy jó bála. Aha, tényleg. Na, azt elhúz? Oké. Hát az jó pici. Szerintem Nagyobbra gondoltam. akkor ne is hozzad. Oké. És jól váltottam, úgyhogy
De kéne egy deszka. Ezt nem próbáljuk ki. Hát azt nem lehet. Esetleg, hogyha te bémész oda, és megpróbálod kiszabadítani. Hát ezt itt hagyod a bringót? De nem ellopják, hanem elütik esetleg, de... Ja, most meg kell forduljak, szóval ilyen kis szarmozdulattal fordulok meg, szóval amúgy remélem lassan amúgy megjön a selfie botom. Ja, megállunk. Egy. Ez van hova megakadva. Igen. Közben ugye haza is értem. Hazaértünk, ő is, meg én is hazaértem. Sikeresen. Most ja. Elfelejtettem kiköszönni a videóból, szóval ez most. Ja. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor nyomjátok egy lájkot és iratkozzatok fel. Sziasztok!